Ez teljesen véletlenül került az életembe, az pontosabban a sajt talált meg engem. A feleségem egyik barátnőjének a szülei sajtoztak, és hát úgy beszélgettek, és feleségem kapott kis oltót ajándékba, meg egy gomoly aláírást, hogyan kell csinálni, és ott állt sokáig a polcon, ahol laktunk annak idején, nem volt a környéken olyan tehenészet, ahol megfelelő minőségű tejet kaphattunk volna. És két évig állt a polcon, mikor találtunk egy olyan fiatal párt, akik tehenet tartottak, legelős teheneket jó körülmények között tartották, és ott vettünk 6 liter tejet, egy szomszédos kis taján, bográcsba, szabad tűzön megmelegítettük, beoltottuk, és elsőre nagyon jó sikerült a gomolya, aztán két nap múlva vettünk 15 liter tejet, és így elkezdtük csinálni, először ugye saját felhasználásra, akkor ugye a ismerősök is megkóstolták, kérdezték, hogy lehet hozzájutni, és akkor kitaláltuk, hogy akkor ezt lehet árusítani. Előtte Hortobágyon volt a műhelyünk, és onnan mindenképpen akartunk közelebb jönni Debrecenhez, mert itt lakunk Debrecenben, és egy ismerősünk ajánlotta, hogy van ez a tímárház, és itt biztos, hogy jó helyünk lenne. Fölhívtam a ház vezetőjét, Mátrai Nagy Andrát, és rögtön nagy örömmel fogadott minket, hogy úgyis gasztronómia irányába is szeretne elmenni a ház kínálata a többi kézműves műhely mellett, és így szinte rögtön ide tudtunk jönni. A gomolya az egy lágysajt féleség, hungaridumnak is tekintető, mert ezt a fajta sajtot ezt csak itt a Kárpát-medencébe csinálják. Ez egy a lehető legegyszerűbb sajt, sokan még nem is tartják sajtnak, mert annyira egyszerű, tehát itt nincs préselés, az olyan saját súlyától nyomódik össze, vagy a saját súlya alatt préselődik, és emiatt is lesz lágyabb. Mert ugye a sajt keménységét, lágyságát a benne maradó savóval lehet szabályozni. Ha keményebb sajtot akarunk, akkor azt préselni kell, meg melegíteni, hogy a friss sajtészából minél több savó kimenjen. A gomolyánál csak beoldjuk a tejet, egy olyan 35-38 fokon, ezt úgy hívjuk, hogy tőgymeleg. Majd ez körülbelül egy olyan 50-60 perc alatt alszik meg, majd összevágjuk a gomolyát, leszűrjük róla a savót, és rögtön tudjuk már formába tenni. A formában először ilyen 5-10 percenként, aztán fél óránként, majd óránként forgatgatjuk, így nyeri el a végső formáját, majd sólében áztatjuk, 20%-os sólében, nagyságtól függően néhány órától, akár egy teljes napon keresztül. És lehet ízesíteni igazából bármi, ami a sajthoz el lehet képzelni, a különböző hagymaféléktől kezdve bors, kömény, csípős paprika, kakukkfű, egyéb zöld fűszerek, bármi, ami nem túl pervers. A paranyica az egy hevített gyúrt eljárásra készült sajt. Olaszok ezt pasta filata technikának hívják, és nagyon sokféle sajt készül így, a mozzarellától kezdve a provolonén keresztül a kaskavalig. Konkrétan a paranyica, azt a paranyicának az alapja egy naturgomolya, amit előző nap elkészítünk. A készítéstől eltelt idő az ahhoz kell, hogy megfelelő érettségű legyen a gomolya, mert ahogy a baktériumok dolgoznak a gomolyában, teljesen a baktériumok, hogy emésztik a
vagy pontosan átalakítják a tejcukrot tejsavvá, úgy egyre savanyodik a maga a sajtészta, és van egy szűk pH érték határ, ami belül a paranyicát lehet nyújtani. Ez hőmérséklettől is függ, körülbelül majd egy teljes nap szokott lenni, amíg megérik annyira, amennyire jó. Se előtte, se utána nem jó. Előtte nem lehet nyújtani, utána meg szétesik már a sajt a forró vízben. Fölvágjuk a gomaját vékony, körülbelül újnyi szeletekre, és egy villanyrezsonáló lábasba tesszük, amiben 50-60 fokos meleg víz van, és ebben a meleg vízben a gomolya hasonlóképpen megolvad, mint mondjuk egy meleg szendvicsen a sajt, tehát ugyanúgy lehet húzni. És itt össze lehet gyúrni egy egynemű tésztává az egészet, és utána azt nyújtunk belőle, amire kedvünk van. Lehet zsinort nyújtani, ugye kötöző zsinort, hosszabb szalagot, amit fölvágunk darabokra, aztán akár ilyen vastagabb rudat is lehet belőle csinálni, amiből néha szoktunk fonni, és akkor olyan, mint egy fonatkalács, és akkor úgy füstöljük meg. Lehet ilyen hagyományos olasz formájú mozzarellát készíteni, ami ilyen batyú-szerű, vagy kötélelát kötve, olyan, mintha sonka lenne, ilyen formákat is lehet belőle csinálni.